Szia! Te is a Csetényi iskolába jártál? Mi, akik ide jártunk, úgy emlékezünk erre az épületre, hogy amikor felsősök lettünk, azt mondtuk, hogy megyünk az új iskolába tanulni. Akkor nagy dolog volt. Hát annyira új ez az iskola, hogy az idén 50 éves. Ezt ünnepeljük. Régen jártál itt? Hogy minden nap ide jársz? Teljesen mindegy. Gyere el, találkozz a régi diákokkal, a régi tanárokkal, osztálytársakkal, csoporttársakkal. Legyen egy jó napunk együtt. Gyertek, találkozzunk. Sziasztok! Kedves tanítványaim! Gyertek el a július 15-i iskola találkozóra. Valakivel évek óta, sőt, valakivel évtizedek óta nem találkoztam. Nevessünk, beszélgessünk egy jót. Várlak benneteket! Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Iskola találkozóra készülünk, nagy-nagy szeretettel várok mindenkit. Gyertek, legyünk együtt, érezzük jól magunkat! Július 15-én iskola találkozó lesz. Gyertek és töltsünk egy kellemes délutánt a gyerekkori emlékek helyszínén. Iskolánk fennállásának 50. évfordulójának megünneplésére készülünk. Ezért sok tartalmas programmal lepjük meg iskolánk közösségét és a csetényeket. Egyik legkedvesebb programunkat szeretném most a figyelmükbe ajánlani. Számunkra fontos a jelen megélésén túl a múlt felidézése, így nagyszabású iskolatalálkozót szervezünk. Örömmel és lelkesen tanítjuk most is diákjainkat, de szeretettel gondolunk a valaha közénk tartozókra, tanítványokra és pedagógusokra egyaránt. Várunk minden valaha a Csetényi iskola padjait koptató diákot, itt tanító kollégát 2024. június 15-én 16 órára iskolánkban. Szeretnénk, ha sokan tudnánk közösen felidézni az itt töltött szép éveket, és találkozhatnánk iskolatársakkal, tanárokkal. Most jelképesen ismét kinyitjuk az iskola ajtaját mindenki előtt. Jöjjenek, legyünk minél többen. Szeretettel várunk mindenkit.